A hentes tokányomat én máshogy csinálom kicsit, mint a többiek, mert általában úgy szokták csinálni, hogy a belisztezett húst kisütik, és ebben pontosan jól megpirítják, és ebben a pirított szumóban csinálják a többi hozzávalót. Én ezt nem így szoktam csinálni, mert általában nem tudom miért, valószínűleg nem jól csinálom, nekem meg szokott égni. Bár most ugyanúgy kezdjük, de egy külön serpenyőben kezdjük el a pirítást. Amihez ugye elsőnek szükségünk van serpenyőre természetesen, és egy kis olajra. Lehet nyugodtan, bőven lehet, hiszen jó sok szaft lesz, és ne felejtsük el magunk mellől a vizet, hiszen víz nélkül odaéghet. Mint mondottam, volt első dolgunk az, hogy vékonyan belisztezzük a húsokat, majd, mikor elég forró, a húst mielőtt beliszteznénk, sózzuk, borsozzuk, illetve ha szeretnénk egyéb fűszereket is már most is tehetünk rá. Ilyen egyszerű sóborsozással szoktam kezdeni, de egyébként például piros paprikát is lehet rátenni. Amikor elég meleg, elkezdjük kisütni egyesével, mind a két oldalát, kapjon szép színt, akkor lesz igazán jó. Arra figyeljünk oda, hogy az eszközünk ne legyen vizes, különben priccelni fog, mint az Atya Úristen. Ennél nyugodtan jobban meg lehet pirítani. Egyik oldal, másik oldal, összesen végigmegyünk, majd mutatom, mi történik utána. Mikor nagyjából ilyen színe van, az megfelelő számunkra. Mikor ez megtörtént, félrerakjuk. És jöhet a következő hús, az összessel így járunk el. Mikor az összes húsunk megsült, lejjebb vesszük a gázt, ráteszünk egy kis vizet. Vigyázni kell, mert föl fog priccelni. Nem is kicsit. Fölkaparjuk, mert az alján van. Így. Szépen lesütjük ez egészet. Egy kis sóval, nem sokkal, kicsit. Egy kis borssal. És tehetünk bele egy kis majorannát is már most. Így. Hagyjuk, hogy szépen lesüljön a zsírjára. Ha nagyjából így lesült a zsírjára, adunk hozzá némi piros paprikát. És ezt a szaftot félrerakjuk. Mikor megvan a szószunk, föltesszük szépen a lábost. Természetesen megint zsiradékkal kezdjük, picivel, hiszen utána nem más fog következni, mint a szalonna. Azonnal bele is tehetjük. Szépen kiontja a maga kis levét, kis szaptját, és utána jön a többi hozzávaló. Szépen sül a szalonnánk, de még nyugodtan adhatunk neki időt. Nagyjából amikor így néz ki, jöhet bele a sonka. Jól füstölögő, vigyázni kell, mert föl fog csapni. Kis lángon. Kis lángon csapatjuk. Ezt is szépen megpirítjuk a sonkát. Igazából ilyenkor már tehetünk bele fűszereket is. Ugye tehetünk bele a borsot. Sót. Nem szeretek túl sok fűszert tenni bele. Minél egyszerűbb íze legyen, inkább a savanykás, uborka íz legyen az, ami dominál. Ezért csupán 3 fajta, hát paprikával együtt 4 fajta fűszert használok, semmi többet. Minél kevesebb fűszer, én mindig azt mondom. Akkor nagyjából így néz ki, nyugodtan lehet még pirítani, azt szeretnénk, de szerintem ez így jó lesz. Belekerülhet a, micsoda? A hús.
utoljára kerüljön bele az uborka. A húsnak a levét csak felejtsük el, természetesen. Ezzel még egy kicsit főzzük, pároljuk, hogy a hús teljesen átsüljön, és utána tesszük bele az uborkát. Na, nagyjából így néz ki, mehet bele a uborka. Szóval alaposan összekevertük, ezután, amikor ez megtörtént, pici vízzel fölöntjük a már az előbb elkészített hússzaftunkat, és ráöntjük. Amikor ez megvolt, nyugodtan tehetünk az egészre még egy kis lisztet. Nyugodtan. Ezzel is alaposan elkeverjük. Hiszen jó szaktosra szeretnénk, ahhoz pedig muszáj vagyunk lisztet tenni hozzá, hiszen most a víz jön. És most jön a végső forralás és vallomás. Szépen beforraljuk, és tulajdonképpen készen vagyunk.